Sziasztok! Ahogy ígértem, elhozzuk nektek a Mavic 2 új gépeit, méghozzá most mi a Mavic 2 Zoom-mal kezdjük. A Pro-ról már elég sok videó készült, mi majd ezt a következőben fogjuk megmutatni. Elsőnek nézzük is meg, hogy mit rejt ez a doboz. A legnagyobb újítások, ugye a Mavic Prohoz képest az például az egyik, ami nem igazán újítás, lehet, hogy inkább egy kicsit bosszantó dolog, tehát a úgynevezett Flymore Combo Set, ugye ami Mavic Pro esetében ezt akarja, az most már a Mavic 2 esetében megszűnt, így külön-külön lehet őket megvásárolni majd. Tehát a Mavic 2 Zoomot és a Mavic 2 Pro-t most már csak úgynevezett ilyen alapszetben lehet megvásárolni, ami tartalmazza a gépet, a távirányítót, a töltőt és pár alapkábelt. Maga a dobozunk az ennyit rejt, ugye, ahogy említettem, gép, távirányító, töltő, egy-két leírás, illetve pótkábelek. Hát talán kezdjük a bemutatást a távirányítóval, itt többfajta újdonságot is tapasztalhatunk. Az egyik az, hogy szintén nincsenek rajta a stickek, ugyanúgy, mint a Mavic Air esetén. Ugye a Mavic Pro esetén azért volt ez a nyomtatott kis stickvédő, mert a gyári stickeket, amikor belerakjuk a kis táskába, képesek voltunk így elnyomni egy kicsit, ami nem tesz túl jót nekik, ezért alkalmaztuk ezt a kis stickvédőt. Ugye amikor megjelent a Mavic Air, akkor jött ez a technika, hogy le lehet tekerni a stickeket, és ide alulra szépen be lehet őket tenni. Ezt egy laza mozdulattal ugye kivesszük, és szépen ide a helyükre tudjuk őket tekerni. Óvatosan, mert egy nagyon pici dologról beszélünk, könnyen el tudjuk ejteni, és ebből nincsen pót az alapszedben. A távirányító alapjába véve ugyanúgy néz ki, mint a sima Pro-é, ugyanott vannak a tárcsák, gyakorlatilag minden ugyanúgy néz ki. Ami feltűnik, ugye, hogy egy kicsit másabb lett a színe, illetve hát a lényeg az belül van, mert hogy megkapta az OcuSync-nek a 2-es verzióját, amivel már 8 kilométeres hatótávot ígérnek itthon Európában, és a 8 kilométeren át 1080p-s élőképet ígérnek 30 fps-ben, ami azért valljuk be egész jó. Vártam volna még a HDMI kimenetet, hogy az élőképet valahogy meg lehessen osztani, ez még mindig nem érkezett meg, állítólag majd ez egy új távirányító formájában fog a későbbiekben megérkezni. És hát íme a Mavic Pro 2 Zoom, ami az olcsóbbik verzió, vagy úgynevezett kisebbik testvére most megjelent gépek közül. A kamera itt még mindig az 1/2 szenzorral van ellátva, ugyanúgy, mint a Mavic Pro esetében. Szintén 12 megapixeles fényképet tud készíteni, viszont ugye megkapta a Mavic Airből a 100 megabites képkészítési lehetőséget. Maga a gép, a Mavic Pro és a Mavic Zoom esetében külsőleg, illetve technikailag semmilyen különbség nincsen, egyedül majd a kamerájuk lesz, ami különbözni fog, de a Mavic Prohoz lényegesen sok különbség van. Nézzük is meg őket sorban. Ugye a Mavic Pro esetében csak ugye az elején találunk szenzorokat, illetve az alján. A Mavic Pro 2-es verziókban immáron találunk alul, hátul 2-t, alul jó sokat, és immáron felül is, tehát egy teljes 360 fokos védelmet nyújt, viszont nem mindegyik üzemmódban, csak a aktív track közben, illetve a tripod módban fogja majd ezeket használni. Yeah. Yeah. A szenzorokon kívül még ami újítás a gépben az, hogy az új akkumulátornak köszönhetően elvileg 31 percet fog majd a levegőben tölteni, és egy kicsit gyorsabb is lett, mert hogy 72 km/h lesz képes menni majd sportmódban, illetve egy kicsit nehezebb is lett, mert 905, illetve 907 g a Pro verziója. Amint látszik, egy icipicivel lett hosszabb, egy kicsit dagadtabb, de annyira nem vészes. Én úgy gondolom, hogy ez a méretnövekedés még nem fog a kényelem rovására menni. A legfőbb újítás viszont nem más, mint ez a kamera, mert hogy
egy kétszeres optikai zoommal rendelkezik, 24 és 48 mm között lehet majd játszani vele. Amint látszik, egy teljesen újfajta gimbalt kapott, tehát semmilyen köze nincs a régi Mavic Prohoz. A szenzor az viszont ugyanaz, kíváncsiak leszünk, hogy mennyi különbség van közte, illetve hogy a zoommal majd hogy lehet játszani. Maga a gép megkapta a Mavic Airből az összes quickshot repülési módot, tudja az aszteroidát, a bumerángot, stb. És kapott még egy újat, az úgynevezett dolly zoomot, amikor egy nagyon különleges effektet fog majd a gép önmagától megcsinálni. Eddig ezt mind nekünk kellett saját kézzel PC-n elérve megszerkesztenünk, most már ő ezt magától fogja megszerkeszteni, úgyhogy dolly zoomot mindenhova. Következő videókban megyünk, és megnézzük, hogy hogy fog repülni, hogy fog engem követni fák alatt, illetve hogy ezzel a fehér LED-del hogyan lehet majd játszani, és meddig fog a levegőben lenni, illetve hogy éjszaka mit produkál majd. Tartsatok velünk akkor is. Sziasztok! Yeah.